Nos hát, hello. Akadt egy olyan helyzet, hogy telefont kéne szerelni. Ja, várj, ezt nem kell. Szóval, telefont kéne szerelni, mert a felső hangszóró valamiért nem működik. Ugye mondtam a Questes videóban, hogy telefonhoz még nem nyúltam úgy. Hát most fogok. Őszintén megmondom, nem tudom mivel rám. Mert ha minden jól megy, akkor csak egy elmozdult hangszóróról van szó, mert ugye ez a telefon, párszor leesett az elmúlt 6 évben. Tutoriát nem néztem róla, úgyhogy el sem tudom ez, hogy jön szét, vagy hol jön szét. Azért próbálom óvatosan szétszedni, mert nem tudom, hol vannak kábelek. Jó. Gyors csatlakozó felülete van a vakunak. Ez vajon aki jelző? Szerintem az lesz. Most így takarítás közben nézegettem, hogyan is épül fel a telefon. És hát itt a hangszóró, tehát ez ilyen gyors csatlakozású, tehát így ott van az érintkező panel, rárakom, azt akkor működik. De épp az, hogy most nem működik. És most arra gondoltam, hogy a lábait kihajlítgatom egy kicsit, hogy jobban érintkezzenek. Bár mondjuk nem tudom mennyire zoomol, lehet, hogy majd lefényképezem. Ezek az érintkező panelek kicsit meg vannak kopva. Figyelj, amúgy sem működik, hát akkor meg... Ebből a mozdulattal ki tudnám szedni. Egye fenn a gyereki. Szóval ez nem szól valamiért. Remélem, hogy fölülről csatlakozik be, most alulról kéne kihúzni. És remélem csak ennyi a baj, mert nem tudok ehhez alkatrészt szerezni. Vagyis hát csak drágán. Ha fölülről csatlakozik, ez már biztos. Hát egy kicsikét kijjebb jött. Mivel nagyon apró alkatrészre van szó, úgyhogy gondoltam arra, hogy ilyen gyors modellezésben megmutatom, hogy ezt a hangszórót kiszedve, ezt a 2 részpöcköt emeltem kijjebb. Azért csináltam így, mert azt akartam, hogy biztos hozzáérjen az alaplaphoz ezek után is. Most remélem így jobb lesz. És komolyan, ekkora hangszórónak olyan pici lukat hagytak. Egy kicsit eláll az alaplap, de hát ez nekünk most csak jó. Ma irányomja. Csavarozásnál. Na, kijelző. Utálom az ilyen patentosokat veszni, és ennél féltem, hogy félre csatolok. Hehe. És a hátsó hangszóró is ugyanígy csatlakozik. De az viszont szólt. Most ezt összerakom. Ha nem szól, akkor majd szerzek bele egyet. Amúgy milyen vékony a telefon, az milyen hosszúnak tűnik a csavar bele. Közben meg belevaló. Az a felkó felvételen. Beszélj még? Én egy sikeres műveletnek könyvelem, csak mégis sikerült. Ez a kis videó ennyi lett volna, csak egy ilyen kis gyorsavítást eszközöltem, tudom nem hosszú, de legalább a művelet se volt az. Hogyha tetszett, akkor azt jelezzétek nekem valamilyen úton, módon. Én nem mondom azt, hogy kötelező a feliratkozás meg a like, azt mindenki magának dönti el. Na de erre a videóra ennyit, majd legközelebb találkozunk, szevasztok!